szegény fiatal teremtés. Kifogy a benzinje ilyen döglesztő melegben. Hát tudja, ez az én hibám, asszonyom. Ezt hogy érti? Az este egy kicsit felöntöttem a garatra. Ostoba dolog. Most meg még a pokol. Elloptam a verdát. És fulikáztam vele. Részeg is, tolva is? Nem Isten, aki bűn nélkül való. Szüksége van egy vezető kézre. Magának család kell. Magának egy meleg fészek kell. Nekem meg egy gyors közeli. Az ég szerelmére. De! Scotty! Gyere kicsim, hozd a gépet! Ennyi, fiúk! Hagyjátok már békén! Gyere kicsim, véletlen volt. Szegény babám. Megenged egy képet. Hát, ha már ennyire... Emlékbe lesz. Mocskos, parázna. Én... Mosolyogni. Jézus szeret engem. Igen, Jézus szeret. Hagyjátok abba, fiúk! Nincs velük! Na, Fenni fiúk, a báj! hol van anyátok? Anya, oda benn van! Ott van a buszban! Bent van! A fenébe! Mesélt az ősi legendát, azt az ősi legendát, az ősi legendát. Nézem, jó nekem! Jézusom! Bűnös lélek! Drágám, segít! Bűnös! Segít! Szarházi bűnös! Bemocskoltad a hitvesemet! Büntesd meg! Igen! Parázna! Büntesd meg! Ez a tedd meg Krisztusért! Igen! Jézus! A bébi, mondd el neki! Igen, ez az ő akarata. Jézus Urunk nevében megtisztít. Kézzük a gonoszt, ami megrontotta halhatatlan lelkedet. Az isteni szeretet nevében! És a kezük viszi a bűnbe a nyomorultakat. Vágjátok le! Igen, Uram! És ha a szemük viszi a bűnbe őket, várjátok ki! Egy mosolyt kérem? Érzem a szent lelket. Igen, szeret minket. Gyerünk, fiúk! Na, mi lesz? Figyelem, repül! Jaj, de már fiúk, kapjátok el! Mosolyt! Jézus! Pihenő a pokolban, ne nézz hátra. Üdv itthon, Tom!
Argyle, Texas 35 évvel később. Azért jössz egyenesen a frontról, hogy a szüleiddel buliz. Rólam másolta a leckéit. Tényleg? Bármi megesett másfél év alatt. Tony, ugye tudod, hogy nagyon büszkék vagyunk rá? Köszönöm. Egyet se félj, öcsém. Megtalállak. Szavasz. Érted, kurva jó itt minden, de az emberek ma már magasról tesznek a történelmünkre. Ó, bocs. Tessék. Hé, Tom! Üdv itthon, hős katona! Köszönöm. Kérlek. Szóval? Milyen volt? Mesélj már. Mi volt? Rád lőttek? Öltél embert? Ki is belezted? Ha? Ahogy mondod. Igen. Azt a... Szóval, te és Marilyn újra együtt? Persze. Te se tudsz semmit, ugye? Az öcsémről. Csak annyit tudok, amennyit mindenki. Azt, hogy Jesse és Nicole egy éve elindultak Hollywoodba, és azóta nem látták őket. Ha azonnal nem viszel el innen, én becsavarodok. Holnap indulok. Hová mész? Kaliforniába. 10 nap eltávot kaptam. Az alatt megjárom Hollywoodot. Tom, lehet, hogy meghaltak. Nem tudhatjuk. Nicole a legjobb barátnőm. Felhívott volna. Az öcséd meg téged, ugye? Hogy sikerülne neked, ami a szülőknek meg a rendőröknek se sikerül? Ők mások. Figyelj, Jesse az öcsém. Mindig vigyáztam rá. Ha nem vagyok a fronton, már felkutattam volna. Szeretném, ha velem jönnél. Jézus atyám, a gimi óta nem keltem hajnalban. Jót fog tenni. Ma elteperünk El Pasoig, sőt, Las Crucesig. Parancs, uram! Na ne! Ezt már ne. Nem tudom. Kizárt, hogy őt elvigyük. Hallottam már? Tom a legjobb barátom, és én segítek neki. Nem vagy a legjobb barátja. Nem, ő az én legjobb barátom, de nem szólok bele, hogy kit szeret. Mondjuk téged. Nem bánom. Hosszú az út odáig. Jól jön még egy kocsi, de nem ez a szar. Csendesen meghallja. Bírja a terepet, biztosan tudom. Ha útközben bekrepál, nem szállsz át ebbe. Ha útközben bekrepál, temes mellé. Rendben. Na, tűz.
Szállítom Los Angeles-t. Beszéltem Jake-kel. Ő hallott utoljára Jesse-ről. Mit mondod? Nem sokat. Jesse-nek szállás kellett volna. Azt mondta, valami régi országúton megy. Megnéztem. Nincs ilyen nevű út. Fura. Mit csinálsz? Jól érzem magam. És te mit csinálsz? Atyaisten, még leveszelnek minket. Ne légy fafej. A hadsereg tizedese vagyok. Rábaszok, ha elkapnak. Maradj csak itt a másik dinoszaurusszal. Nem maradok itt a másik dinoszaurusszal, mert csak az kéne. Ha meglátom, itt felfalom egy fenyegetésnek. Elaludt. Éppen ideje. Suli óta a színét se láttuk. Hagyd már. Kedves, hogy segít. Ugye tudod, miért jött velünk? Miért? Második óta rá van izgulva Nikorra. Reméli, hogy végre megdughatja. Vak szerencse. Nem hűlök. Marilyn. Neked nem hiányzott? Szerinted? Biztos szar volt neked. Magányos voltál. Én azt is megérteném, ha félre léptél volna, amíg távol voltam. Ne aggódj. Én jó kislány voltam. Csak műfütyivel játszadoztam néha. Arra is ráírtam a nevedet. Na ne. De igen. Akarod látni? Nálam van. Why'd you have to go away? Why did I ever run from you? I should have never started this. Started ever loving you. I'm not perfect, but I'm not so bad. Gave you everything I ever had. Guess you can throw it all away. 'Cause it's worthless now. Ain't it, Ki ez a fasz? Ki az az? Nem tudom. Mit akar? Passz, feküdjön vissza tizedes, ez parancs.
Ne félj, Nicole. Superman megment téged. Halló, srácok, én vagyok. Égetem az olajat, mint Marilyn a rekesz sört. Csezd meg, könyvmoly! Majd ha végeztél Tommal? Tom, ha-ho. Van itt egy benzinkút, majd leállunk ott. Hiszen csak viccelt. Nem volt jó pofa. Nem úgy gondolta. Kibaszott piás kurvának néz. Ezt nem mondta. Te mit gondolsz? Fejezzük be a témát. Leállni, srácok. Álljatok le. Üdv, hogy van? Nem tudom. Nézze, Kaliforniába mennénk. A havernak olaj kéne. Egyúttal tele is tankolnánk. Ez önkiszolgáló. Csak akkor fogom meg, ha muszáj. Rákot okoz. Herre rákot. Egyébként ott van. WC ott hátul. Van büfénk is. Igen. Mindenki megtalálja a fogára valót. Én... Kifizetem. Uram, keressünk valakiket. Úgy egy éve járhattak erre. Kék kábrióval mentek Hollywood felé. Az egyikük az öcsém. Talán emlékszik rájuk. Húzzunk már innen, Tommy. Igen. Emlékszem rájuk. Mindre emlékszem. Álmodozók, szerelmesek. A parthoz mennek. Egy új jövő felé. Rájuk. Jól emlékszem. Megragadtak az emlékeimben. Mint a rágógumi a széken. Fiatalok, olyan fiatalok. De 22,95-ért. Elmondok mindent. Az Isten szerelmére, Tom. Söpörjünk már el innen. Mondja csak el, amit tud. Eltévedtek. Gyerekek az erdőben. Bárányok a vágóhídon. Megpróbáltam lebeszélni őket. Tényleg? Esküszöm, megpróbáltam. Mit mondott nekik? Hogy annyi mindent láttam már. Jó, ha vigyáznak magukra, vagy úgy végzik, mint szar a cipőtápon. Mit mondott erre Jesse? Az öcsém. Mit mondott erre? Hogy éljek magammal szexuális életet. Nem is rossz ötlet. Ez az övé?
Megesküszöm rá. Ez Nikolé. Emlékszem, lovaglásban nyerte. 11 éves korunkban. Emlékszel rá? Igen, emlékszem. Szánalmas pofa vagy. Hol szerezte? Nem tudom. Ki vele? Hol szerezte? Tudja, mit eszembe jutott? Ez az igen, kb. egy évvel ezelőtt a régi országúton találtam. Régi országút. Ilyen nincs is a térképen. Majd megtudja, hol van. Megmutatja? Hogyne. Úgy egy mérföldnyire van erre. El se védheti. Mennyi? A cég vendége. Kösz. Tom, gyere. Én vagyok a legtökösebb. Jared a legjobb srác. Én vagyok az, le kell állnom. Baszod, Jared, most vettél olajat. Most nem azért, de muszáj, különben beszarok. Túl sok az információ. Bocsánat, ez szörnyű. Van itt egy pihenőhely, látom a táblát. Bocs, nem bírom ki. Ha megcsikem megfosatod, futnom kell. Ó, basszus. Atyavilág. Rohadt életbe. A következő pihenőhely mérföldekre van. Itt legalább pisilni megálltak. Ahogy Nikolt ismerem, a csalánosban nem pisil. Hé, Tom! Igen? Semmi.
Szó szerint. Klingonok. Remek. Ez meg... Csesznek, haver, mit csinálsz? Uram! A WC foglalt! Tényleg. Ó, bassza meg! A francba! Jó Isten, engedjenek ki! A WC foglalt, mindjárt kész vagyok, esküszöm! Ha Jared végre megjön, keressünk egy motelt. Kifosztanám a minibárjukat. Na jó, én megkeresem a Woodit. Tommy? Tommy? Ha-ho, minden rendben? Azt kapták, amit megérdemeltek. Sajnálom, Jesse. Úgy sajnálom. Jessit mondott az előbb? Nicole? Ez meg mi a franc?
303. Nicole, Uramisten. Mi a fene? Tom? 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 Ez nem tetszik. Kurva életbe. Gyerünk. Már mi lesz, gyerünk. Ez faszom. Srácok, itt Jared. Halljátok? Itt Jared, halljátok? Picsába. Készen fúvart. Niko! De hát hol a fenébe voltál? Egy éve eltűntél, senki se tud rólad. Rossz bőrben vagy. Mi történt? Sárga furgon. A vezető. A buszba vonzolt. Ki a franc vagy? Kibaszott nagy szarba kevered magad, öreg. Hallottad? Hallottad? Nézd rám, faszkalap! Tudod, mit csinálsz? Mi a szart képzelsz? Kivel? Mit csináltál az öcsémmel, barom? Szólalj már meg, te rakás szar! Szólalj meg, hallod? Így. Van itt minden. Hát nézem. KZL 303. Mi akar ez lenni? Hiányoztál.
Tényleg? Te is nekem. Mindig hiányoztál. Egészen 6. óta. Amikor mellettem ültél. Nagyon kedveltelek. Azt hittem, szeretsz. Az persze! Csak hogy nem is mertem álmodni arról, hogy te meg én egyszer összejövünk. Ó, Jesse. Hát ő rendes srác volt. Illetve még most is az. Tom és Marilyn épp őt keresi mindenütt. De én érted jöttem. Az a pasas egy őrült fasz. Már megbocsáss. Megölöm. Ha? A sofőrt. Megöljük azért, amit veled tett. A WC ügy miatt? Nem, az semmi ahhoz képest, amit veled tett. Megöljük. Nem. Először is beviszlek a kórházba. Aztán meghívjuk a zsarokat. Nem, azt ne. Én hívtam őket, mindent megpróbáltam. Jegyezd meg. Itt vége. Itt vége. Itt vége. Nikol, kérlek, nyugodj már meg, kérlek! Jól van. Megvédelek. Jesse. Most pedig azonnal el kell tűnnünk. Sietnünk kell. Tom és Marilyn már várnak minket a pihenőnél. Zsákfej! Ide hallgass! 10. vagyok a hadseregben. Biztos keresni fognak. És eljutnak hozzád. Akkor neked bebasztak. Értetted? Ajánlom, engedj el. Most rögtön! Hé! Hallod? Hozzád beszélek! Yes. Az öcsém is itt volt, ugye? Jesse. A testvérem. Megölted, ugye? Vald be, te geciláda! Megölted az öcsémet, mi? Vald be! Akkor jobb, ha megölsz, te rohadék. Nem érted. Nem erészelt, hallod? Hallottad? Nem! Nem ezt megtenni! Nem! Megöllek, te! Baszd meg! Jaj, baszd meg! Te szemét! Baszd meg! Nem! Azért meg fog dögleni, te! Jesse. Jared. Jesse. Jared. Oh, Jesse. Jesse.
Ó, Istenem! Elkapta Tomot is. Bevitte a buszba. Micsoda? Itt vége. Itt vége. Úristen! Itt vége. Itt vége. Itt vége. Itt vége. Nicole! Uramisten! Jézusom! Úristen! Nicole? Nicole! Mi? Na jó. Minden simán fog menni. Ez szívás. Na, kurva életbe szarva hagysz! Eddig de szar ez az út. Álljon meg, kérem! Köszönöm. Köszönöm. Aztán. Köszönöm. A kocsim cserben hagyott is. Elnézést a szagért, de beleestem. Egy űrgé meg akar tölni, és... Jégkrémet. Nem, köszönöm. Döglesztő meleg van. Jó ilyenkor valami hideget. Nyalni. Fogadja csak el. Kérek. Scotty! Jégkrémet! Kösz, Scotty. Na ugye, hát nem finom. Valaki meg akarta könnyíteni a kimúlását? Igen. Pasas egy nagy sárga furgonnal... Sárga furgon? Látta, ki ült a volánnál? Látta? Nem, de valami selejtes pszichopata. Akkor bűnös lehet, fiam. Különben nem járna a nyomában. Ő is az volt. Ki? Aki a volánnál ült. A sofőr. Ő is bűnös volt valaha. Mint maga. Parázna volt. A lelke fekete és hideg. Megtisztítottuk. Azt kapta, amit megérdemelt. És megkaptuk tőle, amit mi érdemeltünk. A lényeg az, hogy valami kettyós meg akart ölni. Nem lehet messze az a pihenőhely, csak dobjanak ki
Ott várnak a barátaim. Ő is szakasztott olyan, mint maga. Mert maga a mocskos fiú, ugye? Azokat meg kell tisztítani. Csak egy pillanatig fáj, ne féljen. Miről beszél? Mi fáj egy pillanatig? Mi fog fájni? Mutassátok meg! Mi? És ha a szemük viszi bűnbe a nyomorultakat, váljátok ki. De jó ég. Összefúvott, mondjattam! Jared! Ezek elvihettek volna! Nem! Verd ki a fejedből! Egy rakás őrült. Leszarom! Dönjünk a picsába! Hol van Tom? Felszívódott! Felszívódott. Kimentem a mosdóba, és az alatt Tom valahogy kocsistól eltűnt. Hát ez baromi furcsa. Igen. És van itt még más is. Ide nem mehetek be. Ez a női. Ne fárasz ilyen hülyeségekkel, Jared. Fúj. Ez a férfi szakaszt is übereli. Elmondom, mit gondolok. Azt hiszem, hogy ez nem ilyen. Szerintem ilyen volt. Milyen fenéről beszélsz? Amikor bejöttem ide, a WC szép volt, tiszta és gondozott. Aztán megjelent Nicole. Érted? Ő firkálta össze a fülkét. Nézd csak meg! Jared, azt hiszed, szétittam az agyamat és halucinálok? Nem hiszem. Én is láttam. Bassza meg! Mi a fasz van? Az, hogy szellemeket látunk. Miért nem fér bele az agyadba? Ja, ez itt a budi szelleme. A saját két szememmel láttam. Ez a WC igazinak látszik, mint Nicole. Ő annyira igazinak tűnt, hogy meg is érinthetted. Érted, amit mondok? Csak nem pirultál el, te hülye gyerek. De még mennyire? Mit csináltál vele? Nem tartozik rád. Ha! Ez igen. Végre megdugtad a csajt. Holtam. Erről nem akarok beszélni. Magánügy. Azt mondta, Tom a buszon van. Mit jelenthet ez? Nem tudom. És egy őrült elvitte Jessit. A sofőr.
A buszon játszadozhat velük. Meg lehet. Azt nem mondta, hol van? Itt vége. Csak ennyit mondott. Itt vége. Megkeressük a buszt. Meg kell mentenünk Tomot. Nem, szóval nem jön, nem. Itt megvárjuk, hogy valaki erre jöjjön és hívja a zsaruk. Ott az a benzinkút, tudod? A hangyás pasival, oda megyünk. Az 60 mérföldnyire van, és... Erre átvágunk. Az út megkerüli a hegyet, a túloldalon van. Ugye nem akarsz most túrázni? Sötét éjszaka van! Ne légy ilyen beszaré. Nem azért, de itt kígyók vannak. Meg tarantulák. Meg őshonos zombi kanibálok, és ki tudja még mi a szar! Faszom. Marilyn, ennek más magyarázata lehet. Például? Mit tudom én, valami gondolatátvitel is lehet. Valahogy összeolvadt a tudatunk, és innen... Akkor olvas az enyémben. Fogd be! Jó, persze, nem van. Yes. Csendet! Mit csinálsz? Bocs. Ó, Szentisten! Ez az a furgon! Az micsoda? Tom pisztolya. Gyere! És mit akarsz csinálni? Lepuffatod a sofőrt? Igen, ha azt kell. Nincs ott senki. Talán elfutott. Nem, talán bent van. Gyere! Jesszusom! Megölte! Ki az? Oh, Jézus Máriám! az Istenit! A szart is kiéheztette belőlem, seggfej! Maga a seggfej. Felvert álmomból. Bocsásson meg, elnézést! A pénztár nyitva van, nyugodtan. De hát... Vigyenek csak el, minden, csak ne bántson. Nem jó? akarjuk kirabolni. Tudni szeretnénk, ki az a vevő. Vevő? Vevő érkezett? Merre van? Ezt akarjuk tudni. Elrabolta a barátomat. Meg akart ölni, kint a WC-n. Maga átver. Nem veri át. Nem jött be ide? Nem látta valahol? Csak maguk zavartak meg szúnyókálás közben. Azt most hagyjuk. Itt kell lennie valahol. Mondjuk, van itt egy mosdó? Ott, kint jobbra. És telefon van? Beszart a mobilunk. Van egy érmés telefon. Kint a garázsban. Halló? Halló? Ez a 911?
Ez a 911? Igen, az. Nagyszerű. Jó, a nevem Jared Schnauz, és itt vagyunk egy benzinkútnál, a kaliforniai határnál, a barátaimmal, és azt gyanítjuk, hogy az egyik barátunkat elrabolták. Barátjukat? Elrabolták? Igen, a neve Tom. Tom Hiltz. Ez tényleg a 911? Igen. Ki a franc maga? Tom. Tom! Figyelj, faszfej, tudsz róla valamit? Az fej? Igen. És baszolj meg! Hol van Tom? Mit csináltál vele? Baszolj meg, te! Jesse! Én vagyok az! Ne félj, Jesse! Hallod? Tommy vagyok. A bátyád, Tommy. Én vagyok. Megtaláltalak, kis szaros. Tudtam, hogy élsz. Nem hagyom, hogy meghallj. Tommy. Tényleg te vagy az, Tommy. Te vagy az. Mit csinált veled? Mit csinált veled? Szerinted mi van ott? Mit tudom én? Ennek a fasznak a jogosítványa. Vagy egy cím ahhoz a buszhoz. Ezt én nem csinálnám. Igaza van. Talán visszajön. Meglátja, hogy kotorászol a kocsiban, és begőzöl. Ez erre való. Ha begőzöl, akkor szétlövöd a tökeit. Hölgyem, kérem, ez magántulajdon. Tegye vissza! Azonnal tegye vissza! A rohadék. Elkapta Jessit. Aztán Nicolt, most pedig Tomot. Marilyn! Mi az? Ide nézz! Ez vér. Úramisten! Mi az? Jézus atyám! Mutasd már meg! Láttam egy filmet a sorozatgyilkosokról. Trófeákat gyűjtenek, fetisiszták. Ettől indulnak be. Igazad van. Biztos mindig erre veri az a barom. Szent ég, Uram, segíts! Azok a szemek... A szemek... Hogyan? Mit mondod? Mi van azokkal a szemekkel? Semmi. Semmi. Én nem tudok én semmit. Azt mondta, hogy bűnös vagyok. Ki? A sofőr? Nem. A prédikátor. A prédikátor? Az kicsoda? Nem tudom, de azt hiszem,
hogy a sofőrnek dolgozik, amikor magamhoz tértem, ott volt a prédikátor, a felesége és a gyerekek. Itt volt a családja? Hogy kinyírjon? Mindig körbeálltak és imádkoztak. Azt mondták, segítenek nekem. Ugyan miben? Mennybe jutnom. És hogy a picsába csinálják? Sose tudtam, mikor jönnek. Aztán azt hallottam, hogy Winnebago. Winnebago? Az a család. Húztak valami ragút. Én meg megettem azt a kurva ragút. Bassza meg! Aztán a sofőr, aki idehozott engem, a prédikátorral együtt elhúzott, aztán véget ért a móka. Ne beszéljen mellé. Maga tud valamit azokról a szemgolyókról. Van büfénk is. Megtalálja. Mindenki a fogára való. Mindenről tud, ami az úton történik. Fogadok, hogy tudja, ki az a sofőr. Hogy hol van. Hogy mit akar. És most elmondja. Nem. Esküszöm. Elmond nekünk mindent. Amit csak tud. Vagy szétlövöm a lottyat seggét, érted? Ne. Én próbáltam figyelmeztetni őket, de mindent hall. Mindent tud. Ügyelnem kell a számra. Óvatosnak kell lennem. Ki a fene az az ő? Nem ki, hanem mi. Egy indián legenda szerint, akit eltemetnek a szemgolyói nélkül, annak a lelke örökké vándorol, nyugtalanul, elkárhozva, örök kínok között. Azt mondja, a sofőr kísértet? És hogy neki is hiányzik a szemgolyója? Pontosan ezt mondtam. Ne is próbálja megkeresni a szemeit. Én megpróbáltam, hogy nyugalomba helyezem. Azt hogy lehet? El kell égetni. A füst felszáll az égig. A szellem követi. Meg kell találnunk Tomot. És azt a buszt. Van egy kocsija? Van. Autómentő. Hozza. Vigyen be a városba. Hívjuk a zsarukat. Sajnálom, én megmondtam. Hozza a kocsit! Hova tűnt a furgon? Én nem tudom, Jared. Nem hagyott keréknyomot. Szellemfurgon. Sürgősen el kell húznunk a belünket. Ó, a francba! Ne siessd el! Ha ez kísérted, mire mész azzal? Gyerünk, Scooby-Doo. Keressük meg a buszt. Lakókocsi volt. Hol van, uram? Ha-ho! És oda néz! A francba. Itt kell lennie valahol. Gyerünk. Ott van!
ez nem ő, ez a benzinkutas. És akkor ez ki? Jared! Jó vagy? A tiéd, a te kocsid. Gyerünk innen. Francba. Segítek. Jaj, ne. Úristen! Jó, semmi baj. Csak azt akarja, hogy megértse. De mit kéne megértenem? Hogy mi a dolga? Kérem. Csak ne engedje, hogy bántson. Még mindig nem érti? Nem magát akarja bántani. Azt akarja, hogy maga bántsa őt. Mit? Szerinte ő bűnös. És meg kell tisztítania. Nem, olyan Isten nincs. Tudja, hogy hűtlenkedett. Amikor a katona barátja a fronton volt. Mulatott, italozott. Mindenféle férfiakkal. Nem bántom őt. Én féltem, hogy ezt mondja. Csak működne ez a kurva mobil. Felhívnám anyát. Bánkódik miattad. Folyton rád gondoltam. Egyszer azt hittem, téged látlak. Burizban, egy ellenőrző pontnál. Az Bagdad után van. Átmegy egy kocsi, és ott ülsz a hátsó ülésen. Ilyenkor nem gondolkodunk. Mi a faszt keresnél Irakban? Csak egy kölyök volt. Olyan Jackie-ben, mint a tiéd. Az a piros. Nem mentettél meg. Ha? A bátyám vagy, és nem mentettél meg. Megmentettelek, lütyő. Miket beszélsz? Nem teszed meg, Jared, nem teszed meg. Istenem. Ne csináld ezt, Jared, nem teheted meg.
Úristen! Könyörgöm, ne hallgass rá, nem kényszerít el! Sajnálom, meg kell tennem. Hogy még én? Nem merészed ezt megcsinálni velem, Jared! Nem hallod? Hozzám nem elérni! Sajnálom! Nem tudom! Bázd meg! Ne, Jared! Jó vagy? Jó vagy? Imádkoztam, hogy ments meg, de nem jöttél. Miket beszélsz, öcsém? Úristen! Jézusom! Jess! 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 Tarts ki! Kórházba viszlek! Nem mentettél meg. Mi? Jesse! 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 Mary! Mary! Tommy? Tommy? Itt vagyok, nyugodj meg! A buszról jössz? Sikerült megtalálnod az ösédet. Az öcsém meghalt. És Nicole is. És elvitték Jaredet is, sajnálom. Hívok segítséget. Kibírom, csak menjünk haza, jó? Nem igaz. Mi a baj? Te jó ég. Ez az. Ezt mondta Nicole Jarednek. Itt vége. Ez az. Erre kell mennünk. Itt kell lennie valahol. Minek? A személynek. Mi a fenéről beszélsz? A sofőrről. Elégetjük a szemét és vége. Most elkapom. Tom! Tom!
meg, mi van veled? Családja megetetett. Kasperi. Jared, most figyelj rám! Jared! Jared! Figyelj! A sofőr szemei, nézd rám! Itt vannak valahol. Megkeressük és elégetjük. Jared! Te ott keresd! Azt hiszem, ez lesz az. Megtaláltam. Basszus. Találtál valamit? Semmit. Én sem. Hogyan égetjük el a szemeit, ha... Az jó lesz. És hogy fogjuk meggyújtani? Várj! Te csak keresd! Csásd meg! A francba. Eltűnt! Eltűnt a faszkalap! Tom! Tessék! Itt vannak náluk! Az ikrek. Arra. Az ikreknél vannak. Mögötted! Kinyitni! Kösz a kibaszott fuvart. Tom! Tom! Vége van, drágám, gyere!
Mi a... A picsába. Talán előre ment. Ez nem valószínű. Azzal a kocsival. Egy hosszú szakaszon visszamentem, fura. Marilyn. Tudom, hogy ez maga a pokol volt. De helyesen tettük. Megállítottuk a gonoszt. Akkor is, ha ez az egész egy kibaszott őrület. Marilyn, ne sírj, kérlek. Nem mentettél meg. Picsába. Őt sem mentetted meg. Ez nem lehet igaz. Nem hiszem el. Tom, segíts! Marilyn! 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 Been down on my luck for 7 straight years, just driving this truck down endless dual lanes. So yeah, and I spent my last time in Amarillo, just like the last time, too drunk to catch a name. I'm a rattlesnake on the highway. I heard what I need, creature of heaven. I see what I want, reach out and grab it. Running on empty, passed by a preacher. Magyar hangok. Hanvas Dániel, Pikali Gerda, Zámbori Soma, Erkárpáti Péter, Takács Andrea, Barvinek Péter, Rosta Sándor, Nemes Takács Kata, Bartuc Attila, Fekete Zoltán. Magyar szöveg Miklósi Mária, hangmérnök Élés Gergely, vágó Simkóné Varga Erzsébet, gyártásvezető Kablai Luca, szinkronrendező Bátori Orsolya. A szinkront a Forum Home Entertainment Hungary megbízásából a Mafilm Audio Kft. Készítette.